Amikor van a kezemben egy sarokcsiszoló, az azért nem annyira vonzó, mint mondjuk egy gyönyörű szép fürdőruhás nő, akinek a haja ráomlik a gyönyörű szép kebleire. Tehát, hogy engem nem azért néztek, mert dekoratív vagyok, hanem én egy közel 50 éves, öregedő, lógóbőrű punk vagyok, aki viszont a saját szakmáját olyan szeretettel, olyan beleéléssel tudta átadni, hogy erre, és nem csak külföldön, hanem a Magyarországon is százezrek és milliók voltak kíváncsiak. Oroszlányon születtem, oroszlányon nőttem föl, és az egész életembe beleívódott a bányászkodás. A nagyszüleim bányászok voltak, az anyám bányánál dolgozott, a nevelőapám, az édesapám, a nagybátyáim mind bányászok voltak. Az egész életemre rásütötte bélyegét az, hogy egy lakótelepen nőttem fel, ahol sok volt a családi veszekedés, a konfliktus, mi gyerekek kulccsal a nyakunkban egész nap csatangoltunk kis bandákban, amik óriási hatással voltak a fejlődésemre és arra, hogy hogyan látom a világot. Míg általános iskolában nem voltam olyan nagyon elkanászkodva, de a szakmás képzésben ott sikerült eléggé elcsúsznom. Ott főleg, amikor már második osztályos lettem, ugye akkor már jött az alkohol durván, a kábítószer, ugye abban az időben szipusztunk, és én ezeket nagyon-nagyon élveztem. Csavarogtam, csöveztem, jártam az országot egy hálózsákkal, meg egy fogkefével. A családi hátterem szinte predesztinált arra, hogy lecsúszszak. Az apám alkoholista volt, nagybátyáim mind alkoholisták, tehát gyakorlatilag mindenki az alkohol miatt halt meg, és a saját környezetemben is azt láttam, hogy a barátaim börtönbe kerültek, visszafordíthatatlanul lecsúsztak egy olyan szintre, honnan nincs, és én azt láttam, hogy ez így nem jó, hogy ezt valahogy el kellene kerülni, de nem tettem meg. Az első olyan momentum, ami arra indított, hogy itt valamit kell csinálnom, az volt, hogy egyszer az egyik szünetben megvertem az egyik osztálytársamat. Nem emlékszem már, hogy miért, tuti, hogy valami ok nélkül, tehát egy igazi bunkó voltam, és valamiért megvertem azt a gyereket, aki utána sírt, mikor ugye a tanár meglátta, hogy valami baj van, nem árult el, és közben az a srác egyébként egy rendkívül rendes gyerek volt, az egyik legjobb srác volt az osztályban, és jó tanuló volt, tehát ugye a burkolónak tanultunk együtt, és a szakmában sem volt rossz, és én akkor vívódtam, hogy most ezt miért csináltam. Ez engem annyira bántott, hogy függetlenül attól, hogy nem változtattam az életstílusomon, később, amikor a szalagavatónk volt, és nagyon csúnyán berúgtam azon a szalagavatón, a szalagavató bulin oda mentem hozzá, félrehívtam, és akkor volt az, hogy életemben először a megbánásomat azzal fejeztem, hogy bocsánatot kértem tőle. És több ilyen momentum is volt az életemben, amikor tudtam, hogy ezt nem ebbe az irányba kellene menni, de gyakorlatilag minden ebbe az irányba vitt. Az, hogy pontosan mi is segített kiemelkedni ebből, azóta én is nagyon sokat gondolkoztam. Valami belső tenni akarás, valami jóra vágyás, és így tudtam elkerülni azt, hogy ne sodródjak abba a helyzetbe, vagy olyan állapotban, mint amiben a korabeli barátaim voltak. Azt nem mondom, hogy nincsenek meg a nyomai, hogy nem szenvedek még ma is attól, amilyen családi körülmények között felnőttem, de azt el tudom mondani, hogy például a gyerekeimnek én ezt már nem adom tovább. Tehát, hogy most már ők egy olyan, majdnem olyan apát kapnak, inkább úgy fogalmazok, amilyet mondjuk én szerettem volna magamnak. Hát bányász úgy lettem, hogy elvégeztem a burkoló sulit, és én már a suliból is sokszor hiányoztam, meg ki akartak rúgni, és nem voltam az a dolgozni akarós típus, és akkor az anyukám látott egy hirdetést valahol, hogy akiknek már van egy szakmája, azok elmehetnek egy évre vájárt tanulnak. És gondoltam, élek a lehetőséggel, mert akkor nem kell elmennem dolgozni. Ott engem, amikor már bányász tanuló voltam, most nem tudom pontosan megfogalmazni, de elkapott az, ami szerintem az 50-es, 60-as években nagyon sok bányászt elkapott, ez a munka iránti óriási tisztelet és szeretet. Tehát, hogy én már tanulóként éreztem, hogy
hogy bányásznak lenni, az nem csak egy valami, amit tart 8 órán keresztül, hanem ez egy olyan különleges érzés, ott lent a föld alatt küzdeni az elemekkel, ami hat az egész jellemre. És én szerintem egyébként az egyik, ami a megváltozásban segített, az ez volt, hogy ott elkapott engem ez a munka iránti szeretet és a szorgalom iránti szeretet. Semmiben sem én voltam a legjobb, de nálam lelkesebbet nem nagyon lehetett találni. Tehát, hogy én imádtam csinálni. Nekem egy 7 csillag. Elmondtak a vasat! Magyar szintén magyar! Amikor a bányához kerültem, nagyon korán, tehát ilyen 18 évesen már ilyen csapatvezető voltam. Volt osztálytársaimból, meg néhány ilyen urasági dolg, ezt mondjuk meg kell magyarázni, azokat az embereket hívják uraságinak a bányánál, akiknek nincs konkrét munkájuk, és mondjuk végtagosok, stb. És ilyen kiegészítő munkaerők. Tehát, hogy én 18 évesen már egy ilyen brigádnak voltam a főnök, és ilyen kisebb munkákat csináltunk, és ez végigkísérte az életemet, és én ezekért az emberekért mindig is kiálltam. Tehát 18 évesen emlékszem, az egész brigádnak soron kívüli béremelést, alapbéremelést harcoltam ki a főnöknél. Megérveltem, hogy miért kell nekünk több, és nem a munkáért kapott bérünket emelték meg, hanem az alapbérünket, amit amúgy sosem emelnek meg. Alázottak, T-hát. Tartsd meg így, baby! Jó, rajta marad. Elvakultan fontos volt számomra a munka elvégzése, és ebben nem ismertem párdont. Ez nem mindig volt népszerű. Jó, és most behet hátra. Persze. Amúgy sokszor elismerték, hogy jó az én kezem alatt dolgozni, mert számomra nem az volt a fontos, hogy annak jó legyen, aki elől van, hanem mindig azt néztem, hogy annak legyen jó, aki hátul, tehát a legutolsó embernek. Mert hogyha a legutolsó ember jól érzi magát, akit amúgy mindig ugráltatnak, meg csicskáztatnak, hogyha a legutolsó ember jól érzi magát, akkor az azt jelenti, hogy a közeg jó. Szerintem az egész világon így van, de Magyarországon a bányászat ez egy külön szubkultúra, és ennek ellenére, hogy ilyen hierarchikus és ennyire erőközpontú, ennek ellenére olyan típusú összetartás volt az emberek között, ami olyan megfogalmazhatatlan. Most itt nem fogok nagy titkot elárulni, hogy lenne a bányában semmi sem működött szabály szerint. Tehát, hogy mi annak érdekében, hogy a vágatot hajtsuk, hogy a méter meglegyen, hogy minden gyorsabban haladjon, mi figyelmen kívül hagytuk a létező összes szabályt, mert nem az érdekelt bennünket, hogy minden rendben legyen, hanem az érdekelt bennünket, hogy a méter meglegyen. Ennek köszönhetően gyakran kerültünk életveszélyes helyzetekben, vagy nem kerültünk, hanem mentünk bele önként, mert olyan dolgokat kellett megoldanunk, amelyek veszélyesek voltak. Nos, ezekben a helyzetekben, amikor ott voltunk öten, mondjuk mikor be kellett menni az omlásba, akkor ott te nem tudsz magadra vigyázni, akkor a többiek vigyáznak rád, ők figyelmeztetnek. És létre kellett hozni egy olyan közeget, amelyben te bármikor rábízod az életedet arra az emberre, akivel együtt dolgozol. Az egészen. Na, ez sok kézzel adtad. Kézzeladásból egyes. Így adtam, bazd meg. Hát ja, hát a kérlek. Te forgattad át, Pityu. Így van. Hát úgy kellett volna a kezembe, hogy áll a kezem. Jó, hogy áll a kezem, jó. De. Jön össze. Őszintén megmondom, hogy vérzik a szívem, úgy hiányzik. Most lehet, hogy egy kicsit meg is kéne állnom, mert kezdem érezni, hogy elérzékenyek. Tehát, hogy az, amit ott kaptam, azok az erős kötődések, és most nem csak emberekhez, hanem szerszámokhoz, gépekhez, a szénhez, a fához, a vashoz, ezeknek az összedolgozásához, tehát az a szoros kapcsolat, ami egyébként a jellemem részévé is vált, mert egyébként egy darabos, ott van a hátam mögött egy gitár, és egyszer elmentem egy gitártanárhoz, hogy tanítson meg gitározni, és azt mondta, hogy nem lehet, mert úgy fogom azt a gitárt, mint egy fejszenyelet. Körülbelül 8 éves korom óta tudom azt mondani, hogy rendszeresen olvasok. Társadalomtudományok, szociológia, vallástudomány, kétszer-háromszor annyiba időbe telt egy könyvet elolvastam, amit normál esetben kellett volna, mert mindig vissza kellett fejtenem, mert nem értettem, hogy miről van szó. Ezért is érettségiztem le, hogy esetleg elmegyek egyetemre, főiskolára, valamilyen filozófiai vagy teológiai szakot szerettem volna elvégezni, de sosem gondolkoztam abban, egyszer nem merült fel bennem az,
hogy ennek köszönhetően kilépek abból a társadalmi szférából, amelyben addig voltam. Én egész életemben kétkezi munkás voltam, és nem is akarok más lenni. Tudtuk, számítottunk rá, hogy be fogják zárni a bányát. Mikor elküldtek a bányától, akkor én elkezdtem azonnal nagyobb intenzitással dolgozni. A tapasztalatom már amúgy is megvolt, mert azért tehát végig dolgoztam az egész életemet burkolóként munka mellett. Akkor többen dolgoztunk együtt, és volt velem egy fiatal srác, egy akkor ilyen 19-20 éves srác, aki elkezdett nyaggatni, hogy ő tiktokozik. És hogy csináljunk videókat a TikTokra. Hát nekem a TikTokról az összes információm az volt, 16-17 éves lányok, akik táncoltak meg, tátlogtak valami énekre, és hogy ezek a lányok ilyen hatalmas sztárokká váltak, hogy mentek és sorba álltak a tinikot előttük egy autogramot, és mondom a srácnak, hogy te figyelj, 50 éves vagy, illetve 48 éves vagyok. Én álljak be a 16 éves lányok közé a hülye 1 perces videóval, ez hideg burkolás. Egyszer csak föltettem egy videót, egy ilyen szakmai videót, csak úgy, aztán még egyet, és akkor eltett egy 3-4 hét, és akkor ugye Facebookon megosztottam videót, azt megnézték 2000-en, és akkor ez csak azt látom, hogy 10 000-ek nézik a videóimat. De aztán még jobban belemerültem, és jutottam el odáig, hogy bizonyos videóimat az egész világon. Láttam, hogy végigmegy a világon a videóm. Hogy jöttek a kommentek, több 10 000 komment, és akkor egyszer Dél-Amerikából, egyszer, Izraelből. És elolvastam több 100, meg több 1000 kommentet ezekre a videókat, és ugye láttam, hogy miről beszélgetnek az én videómról, hogy ezt miért úgy. Argentínában például hatalmas sikereket értem el, meg Brazíliában, utána úgy az volt, hogy a második legnagyobb követő táborom Brazíliában volt. Hát a legnézettebb videóm az azt hiszem, olyan 9 millió körül van, de van 6 millió, 4 millió, tehát én sem tudom pontosan. Ezt most én mindenféleképpen el fogom mondani, független attól, hogy bizonyos emberek emiatt engem nagyképűnek fognak tartani, vagy sem, de a helyzet az, hogy én olyan dolgot csináltam, hoztam létre itt Magyarországon, amit még senki. Megreformáltam egy szakmát, emberek tömegeit emeltem feljebb szakmai szintekkel, és lett jobbá a hidegburkolás. Rengeteg ember tanulta meg tőlem az új technológiákat, az új anyagokat, és erről rengeteg burkoló visszajelzik, tehát burkolók jeleznek vissza, hogy mennyire hálásak, hogy én mutattam meg, hogy milyen géppel, hogyan, milyen anyaggal, milyen módon. Ennek az a szerepe ennek a szerkezetnek, amit úgy hívnak egyébként, hogy csontváz, hogy átvegye az izületeid és mondjuk a gerincoszlopodnak a szerepét. Olyan embereknek való, olyan fizikai munkát végző embereknek való, akik általában fölfele dolgoznak. Pont jókor, pont ott voltam, és én voltam ott. Mert azt, amit én megcsináltam, azt nagy valószínűséggel más nem tudta volna megcsinálni, de a helyzet az, hogyha most kezdeném, már én sem tudnám. A politikai szerepvállalásom az úgy kezdődött, hogy amikor a Facebook elindult, én nagyon hamar rájöttem arra, hogy tehát én alapvetően is szeretem a gondolataimat megosztani. Jönnek az emberek, hogy miért téged a burkolás miatt kezdtünk el követni, most meg elkezdtél politizálni. Mondom, nem. Én mindig is politizáltam, csak te a burkolás miatt most csöppentél bele az életembe, és azt hiszed, hogy én most jöttem létre. Miközben én ezt évek óta csinálom. És ehhez ragaszkodok független attól, hogy nagyon sokan erre nem tartanak engem méltónak, mert hogy én csak maradjak a burkolásnál, én egy kétkezi munkás vagyok, nekem semmi közöm azokhoz a dolgokhoz, ami egy kétkezi munkásnál magasabb szinten van. Pont azért veri szét a Fidesz a szakszervezeteket, pont azért veri szét a Fidesz a civil szervezeteket, mert ezek azok a szervezetek, amelyek össze tudják fogni a társadalom egyes tagjait, és tud csinálni belőlük egy olyan hangot, amelyet már muszáj meghallgatni. Tavalyi önkormányzati választás előtti, 2 évben engem rengetegen kerestek meg. Hogy de jó lenne, hogyha indulnék az önkormányzati választásokon, akár képviselőnek, akár polgármester jelöltnek. Akkora dózisba jött ez a felkérés, hogy induljak az önkormányzati választáson, hogy kellett csinálnom egy videót, hogy emberek, nézzetek rám, tehát, hogy én Kovács István vagyok, egy punkzenész. Én egy szalonképtelen ember vagyok, aki nem bírja az ilyen protokolláris szarságokat, ami egy önkormányzatban fontos. És ennek a videónak hatására még többen. Azt láttam, hogy nincs más. Tehát, hogy az emberek akarnak valami változást, akarnak valakiben bízni,
szeretnének valakit, aki felemeli a hangját, és én már akkor felemeltem a hangomat. Tehát, hogy én már akkor tüske voltam a helyi fideszes vezetés szemében. Tehát az emberek pontosan tudták, hogy mire számíthatnak tőlem. Én úgy gondoltam, hogy a saját képviselőségemet is egy kicsit nyilvánossá teszem, azaz nem csak a képviselőtestület működését, hanem azt is szeretném nyilvánossá tenni, hogy én hogyan csinálom, illetve hogyan tanulok bele, hiszen ez még számomra, ez csak egy tanuló időszak. Élvezem azt, hogy kapcsolatban vagyok az emberekkel. Élvezem azt, amikor felfedezek valamit, hogy ezen javítani kell. Most már vannak eredmények is, tehát most már egy fél éve vagyok önkormányzati képviselő, tehát most már van olyan, ami az én ötletem volt és meg lesz valósítva. Egyébként ez jelzi egyébként, hogy az önkormányzat független attól, hogy politikailag megosztott, méghozzá elég erős teljesen, attól függetlenül a város érdekében hozott döntések szakmaiak. Egy jól együttműködő önkormányzatról beszélhetünk Mór esetében, független attól, hogy a politikai szembenállás rendkívül éles, amiről többek között én is tehetek. Van egy morális határ, amit a Fidesz átlépett, az Orbán Viktor átlépett, Török Gábor átlépett, illetve néhány móri, a képviselőtestületnek néhány tagja átlépett. Én úgy gondolom, hogy józan gondolkodású ember ezeket nem teheti meg. Én ezt a pólót nem hordom, mióta képviselő vagyok, de ezentúl hordani fogom, mert ezek szerint ezt így kell csinálni. Szeretnék egy olyan világban élni, ahol az osztályok között nincsenek ilyen különbségek, mint most. Az egyik ismerősömnek döntenie kellett, hogy amikor a kislánya beteg lett, hogy vacsorát vegyen, vagy gyógyszert. Tehát, hogy amikor a társadalom vezetői olyan helyzetbe hozzák a társadalom egy bizonyos rétegét, hogy ilyen döntéseket kell hozni, akkor az katasztrofális. Én egy olyan világot szeretnék, ahol van egy olyan háló, ami felfog, amikor zuhanok.